Onkológiai kutatásfejlesztés. Évente 66 ezer új daganatos beteget jelentenek Magyarországon. Egy esztendőben több mint 33 ezeren halnak meg rákban. A daganatok keletkezésében fontos kiemelni a genetikát, a vírusfertőzések daganatkeltő hatását és a környezeti ártalmakat. Az életforma területén érdemes szót ejteni a dohányzás és az alkohol káros hatásairól, és az immunrendszer csökkent működési állapota szintén daganat keletkezését idézheti elő. A tumor keletkezése. A daganatok kialakulásában nagyon sok tényező játszik szerepet, amit úgy tudnánk nagyobb csoportokba foglalni, hogy fizikai tényezők, például az ionizáló sugárzások, nagyon sok vegyület, kémiai anyagok, több mint 2000 kémiai anyagot ismerünk, ami rákkeltő, biológiai tényezők, például a vírusok, de nagyon lényegesek az életmódunkkal, életvitelünkkel összefüggő károsító tényezők is, például az alkoholfogyasztás, mindenek előtt a dohányzás, a túlsúly, a fizikai aktivitás hiánya. Mindezek a károsító tényezők végül is olyan sejtburjánzást indítanak el, aminek a végeredménye egy olyan szövetszaporulat, amit daganatok gyűjtő néven foglalunk össze. A daganat kialakulása azonban nem egy lépcsős folyamat, hanem évekig tartó hosszú fejlődés eredménye. Átmegy rák megelőző stádiumokon, mire kialakul a rosszindulatú daganat, amely a betegség előre haladtával már áttéteket is kialakíthat távolabbi szervekben. A daganatok kétfélék lehetnek. Vannak a jóindulatú daganatok, és vannak a rosszindulatú daganatok. A jóindulatú daganatokra az jellemző, hogy ugyan ott is a sejtszaporodás rendkívüli módon felgyorsult, de ezek a daganatok általában tokkal vannak körülvéve, csak nyomják a körülötte elhelyezkedő szerveket. A rosszindulatú daganatok viszont tok nélküli daganatok, gyakorlatilag korlátlan a környező szervekre terjedésüknek a mértéke és a lehetősége, illetve távoli áttéteket is, és a környéki nyirokcsomókba is áttéteket adnak, és ezek az áttétek aztán újabb tumorszóródásnak az alapját képezhetik, tehát végül is egy generalizált betegség alakul ki, amely a szervezet legkülönbözőbb részeiben bukkan fel és mutatható ki. A rosszindulatú daganatok lényegében háromféleképpen tudnak kialakulni. Van, amikor vele született génhibának köszönhető örökletes tényezők miatt alakul ki, bizonyos daganatokat pedig vírusok okoznak. A leggyakoribbak azonban a környezeti ártalmak okozta rákos megbetegedések. A környezetünkből, az életünkből, mind azoknak a tényezőknek a kiiktatása lenne a célunk, ami rákkeltő tényező lehet, ami lehet egy vegyszer, ami lehet sugárzás a környezetünkben, különféle olyan ártalmak, expozíciók, amelyek daganatképződés folyamatát indítják el. És természetesen ez lehet valami a táplálék útján, a szervezetünkben kerülő rákkeltő tényező is. A daganat nem csak attól lehet, hogy ő olyan munkahelyen dolgozik, vagy olyan körülmények között él, vagy rosszul táplálkozik, hanem az, hogy az életmódja, tehát a dohányzás, az alkoholfogyasztás ezt mind fokozza. Ugye nagyon sokan vitatkoznak azzal, hogy az alkohol az nem rákkeltő, és az alkohollal ne foglalkozunk. Nem igaz. Az alkoholnak a metabolitjai igenis rákkeltőek, másrészt pedig az alkohol minden egyes rákkeltő vegyületet nagyon jól old. Tehát fölfokozza ezeknek a hatását. Mindezek a károsító tényezők hatnak a sejtre, a sejtben elhelyezkedő DNS-re, és a DNS-nek a változása, torzulása hozza létre azt a rákos folyamatot, amelyik végül korlátlan sejtszaporodásban nyilvánul meg, és ez a korlátlan sejtszaporodás destruálja a környezetet és a távoli szerveket is az áttétek révén. Legtöbbször mindig egy sejtből indul a daganat.
egyetlen sejt károsodása, gén mutációja megindít egy osztódást, ami egy növekedési előnyt eredményez a környező ép sejtekhez képest. Ez a növekedési előny még nem jelent daganatot, de már egyfajta rák megelőző állapotnak számít. Ahhoz, hogy valódi daganat alakuljon ki, további károsodások kell, hogy érjék a sejteket, amelyek következtében az örökítő anyag genetikai struktúrája megváltozik. Ez a második károsodás, ez szintén kell, hogy növekedési előnyt jelentsen a többihez képest, de előfordulhat, hogy ez egy letális mutáns, egy halálos károsodás, és akkor az a sejtklón kipusztul. De ha egy további növekedési előnyt jelent, akkor egy második csoportja alakul már ki a rák megelőző állapotoknak, amiben egy újabb mutáció kell, hogy kialakuljon, az megint csak elősegíti a túlélést, a növekedést. És így, mint a Darwin megmondta, hogy hogy fejlődött az élet, ugyanis ez történik a daganattal is, egészen addig, míg a végén áttétet fogadni. Magyarországon évente körülbelül 33.500 ember hal meg valamilyen daganatos megbetegedésben, és minden évben hozzávetőleg 66.000 új rákos beteget jelentenek be, ami a népesség összlétszámát tekintve rendkívül magas szám. Magyarországon a rákhalálozás és a rák gyakorisággal kapcsolatos helyzet eléggé lesújtó. Nem az egészségügy magánügy, és nem az egészségügy problémája elsősorban, hanem általános társadalmi, össztársadalmi és népegészségügyi probléma világon mindenütt. Hogyha benézünk egy európai tükörbe, tehát nem csak a halálozási viszonyokat ebbe az országban nézzük, hanem a határainkon kívül tekintünk mondjuk az európai közösség országaiba, akkor azt látjuk, hogy az összrák halálozás tekintetében nőknél, férfiaknál ugye az első, második helyet foglaljuk el, és a rák gyakoriság helyzetet tekintve is az első, második, harmadik helyben ugye évi ingadozással benne vagyunk. A daganatos betegségek halálozási rátáját tekintve mindkét nem esetében a tüdőrák okozta halálozás áll az élen. Azonban míg a férfiak esetében évtizedek óta magasan vezet a tüdőrák okozta halálozás, a nőknél 2002-ig az emlőrák volt a fő haláloki tényező. A szűréseknek köszönhetően azóta enyhén csökkent az emlőrák következtében elhunytak száma, azonban a tüdőrák okozta halálozás azóta is meredeken nő. Emellett vannak további daganattípusok, amelyek a magyar társadalomnak komoly problémát okoznak. Ami nagyon komoly problémát jelent a magyar lakosság esetében, ez a szájüregi daganatos betegségek. Ebben a vonatkozásban is első helyen áll Magyarország. És még a 70-es évek elején a szájüregi daganatok gyakorisága, az általuk okozott halálozás mértéke olyan volt Magyarországon, mint az Európai Unióban általában. És azóta az elmúlt néhány évtizedben meredek emelkedésnek indult a szájüregi daganatok okozta halálozás, és egy nagyságrenddel nőtt meg, megtízszereződött az elmúlt néhány évtized alatt. Ami annál is sajnálatosabb, hogy egy viszonylag könnyen szűrhető daganattípus lenne, korán felismerhető, és mint minden korán felismert daganat esetében gyakorlatilag gyógyítható. És ez egy kulcskérdés a daganat megelőzés vonatkozásában, a korai felismerés. Általában azt mondjuk, hogy minden rosszindulatú daganat, a környezet és a genetikai hajlam ilyen-olyan arányú egymásra hatásának a következménye. 90%-ban környezet tehető felelőssé, amit különböző becslések alapján úgy gondolnak, hogy 10%-ban a víz, 20%-ban a levegő, és bizony-bizony Magyarországon 70%-ban a táplálkozás. Na most a daganatoknak egy sokkal kisebb része, tehát a 90% aláeső része 10%-ban az örökletes. Bár a legtöbb rákos megbetegedést a környezeti ártalmak okozzák, nem elhanyagolható a daganatos betegek 3-5%-át érintő örökletes rákbetegség sem. Örökletes daganatok esetében pedig a közhiedelemmel ellentétben nem feltétlenül a felmenő génállománya tehető felelőssé a rákbetegség kialakulásáért.
A genetikai háttere a rákos megbetegedéseknek nagyon sok félreértésre ad okot. A genetikai eltérések a daganatok nagyon-nagyon kicsi százalékában, töredékében jelenti azt, hogy a hajlam öröklődik a családon belül egyik generációról a másikra. Az eseteknek a legnagyobb részében a genetikai eltérés azt jelenti, hogy az egyén saját szervezetének a sejtjeiben, az örökítő anyagban, a DNS-ben jönnek létre azok az eltérések, amelyek a normális sejtfunkciók helyett gyakorlatilag azok közül csak egyetlen egy funkciót tartanak meg, ez a szaporodásnak a képessége, tehát úgy változik meg a DNS, hogy gyakorlatilag állandó szaporodásra ösztökéli a sejteket. Ez jelenti a rákos betegségek genetikai hátterét. Bizonyos örökletes daganatoknál már tudjuk, hogy hol kell keresni a génhibát. Nagyon hosszú egy emberi öröklet, átöröklő anyag, egy DNS, akár 2 méter hosszú is lehet. 3,2 billió a bázisoknak a száma. És azok között kell egyet megtalálni, egy hibásat, vagy kettőt. Ez olyan, mint még annál is rosszabb, mint egy tűt a szénakazalba. Létezik örökletes daganatos betegek részére olyan egészségügyi program, ami a veszélyeztetettek számára biztosítja, hogy még idejében genetikai diagnózist kaphassanak. Ennek során bizonyos onkológiai centrumokban megvizsgálják a daganatos betegekből vett DNS mintákat. Megismertük azt, hogy milyen örökletes daganat milyen régióra vezethető vissza, akkor azt a szakaszt meg lehet sokszorozni. Vannak olyan technikák, úgy hívják ezt, hogy polimeráz láncreakció. Ezzel meg lehet sokszorozni azt a génszakaszt, azt a rövid szakaszt, ahol a hibát keressük, utána pedig meg lehet keresni a hibát, amikor már elegendő mennyiségben felszaporítottuk ezt a szakaszt, és akkor látjuk, hogy ott van-e vagy nem. Van úgy, hogy 20-30 nagyon markáns egyéb génváltozásnak kell létrejönnie, és tulajdonképpen kísérnie azt a bizonyos gyanús génváltozást, úgy mondjuk, hogy génmutációt, ami aztán a családtagoknak az esetleges rákhalmozódásához vezet. Természetesen, hogyha valaki egy ilyen öröklött mutációval születik, és hozzászerez élete során még más génmutációkat is, akkor sokkal nagyobb óvatosságra kell inteni az életvitelében, őneki majd óvatosabban kell a cigarettázással, a táplálkozással, a fertőzések kerülésével sokkal óvatosabban kell eljárnia. Kromoszóma vizsgálatokkal meg lehet mondani, hogy a családtag is örökölte-e a betegséget. Ennek azért van nagy jelentősége, mert bizonyos genetikai eredetű daganat típusoknál a legegészségesebb életmód mellett is csaknem elkerülhetetlen a rák kialakulása. A vérnek egy fehérvérsejt alkotó eleméből, a limfocitákból, azokból kromoszomákat tenyésztünk, és a kromoszomák kisebb-nagyobb átrendeződései törési alapján meg tudjuk állapítani egy normál populációba, hogy milyen lehet a rák rizikó. De minthogy ez egy szűrési technika, ugye a szűrés az azért jó, mert ha megcsinálnak egy szűrést, akkor még be tudunk avatkozni, és nem feltétlenül biztos, hogy kialakul a rák. Mert akkor tudunk beavatkozni, amikor még annak csak a mondjuk a környezeti expozíciókból, a táplálkozásból eredő rizikófaktor áll fenn. Fontos lenne, hogy azok, akiknek a családjában előfordult például vastagbélrák vagy emlőrák, kerüljék az olyan tevékenységeket, amelyek elősegítenék ezeknek a betegségeknek a kialakulását. Semmiképpen nem ajánlom senkinek sem azt, hogy ha a családjában vastagbélrák, vagy nőgyógyászati, vagy emlőrák alakult ki, hogy akkor olyan életmódot folytasson, ahol ezek a betegségek gyakrabban fordulnak elő.
Tehát például ugye az emlőrák gyakrabban fordul elő olyan hölgyek körében, akik nem szültek, nem szoptattak, akik fogamzásgátlót szedtek, akiknek nagyon korán megjött a menstruációjuk, vagy hormonpótló szereket szedtek a klimaxban. Tehát ezeket az úgynevezett stresszelő tényezőket el kellene kerülniük. Hasonló módon ugye egy másik típusú daganat, a tüdőrák, annak is van genetikai háttere, tehát egy genetikai hajlam van. Itt az első helyen ugye a dohányzás van, abban benne van 4000 vegyi anyag, és ebből 60-70 rákkeltő. Tehát például ezekkel az anyagokkal szembeni reaktivitás más. A káros anyagokkal kapcsolatos információk sokfélesége és az egyének egymástól eltérő genetikai adottságából adódó betegségre való hajlama is szerepet játszik a daganatos betegségekkel kapcsolatos tévhitek terjedésében. Hány ember van, aki dohányzik, és soha nem lesz semmi baja? Nem lesz soha rákja, nem lesz soha... És akkor ezeket hozzák fel azok példának, akik nem akarják a dohányzást abbahagyni, vagy nem tartják veszélyesnek. Holott senki nem tudja azt, hogy az illetőnek milyenek a genetikai adottságai. Például azzal az anyaggal szemben, ami a rákot kialakítja. Rendkívül komplex ez a dolog, és nagyon nehéz megállapítani azt, hogy közvetlenül valaki mitől kapott rákot. Az utóbbi 100 évben a világot elárasztották a különböző vegyszerek. Jelenleg majdnem 10 millióra tehető azoknak a kemikáliáknak a száma, amit valaha előállítottak, és közel 100 000 vegyszer fordul elő az iparilag fejlett országokban. Ezeknek a vegyszereknek a 70%-át az élelmiszerrel visszük be szervezetünkbe, vagy érintkezés útján a csomagoló anyagon keresztül, festékanyagokkal és élelmiszer adalékanyagokkal együtt. Azok az emberek, akik vegyszerekkel vagy egyéb veszélyes anyagokkal végzik munkájukat, fokozott veszélynek vannak kitéve. A foglalkozási rák, annak az a kritériuma, hogy valaki hosszú 10-15 évig exponálódjon egyfajta anyaggal, és az az anyag valóban rákkeltő legyen. Na most ugye mai törvények szabályozzák, és a munkavédelmi törvény egyértelműen állást foglal abban kapcsolatosan, hogy rákkeltő körülmények között senki se foglalkoztatható. Hát ez a törvényszava. De mi a gyakorlat? A gyakorlat viszont az, hogy ezt nagyon sok esetben nem mérik, és nem detektálják. Tehát a foglalkozási rákok esetében az egyetlen védekezési módszer az, hogyha valaki kockázatot becsül. Tehát komplex körülményekről van szó, nem egyféle anyagról, hanem komplex fizikai, kémiai, sokszor biológiai ágensek együttesen hatnak, mégpedig nagyon érdekes módon épp az egészségügyben van ilyen. Az egészségügyi dolgozók különösen ki vannak téve rákkeltő hatásoknak, hiszen a gyógyszerekkel, a citosztatikumokkal, a röntgensugárzással és a biológiai ágensekkel, az előbb említett vírusokkal, baktériumokkal, egyebekkel érintkeznek a beteg révén. A foglalkozási ártalmak onkológiai vonatkozásai jelentősen eltérnek egymástól aszerint, hogy mennyire mérhető tudományosan az adott veszélyforrás rákkeltő volta. Vannak bizonyos munkaterületek, ahol az ilyen mérések már régóta megfelelőnek mondhatóak. Veszély kimutatása az több oldalról történhet. Egyrészt magát az anyagot, ugye, a levegőben, környezetben, hogy előfordul-e. Ez nagyon jól megoldott a sugár esetében, tehát ott, ahol sugárveszélyes munkahelyek vannak, ott nagyon jó detektorok vannak erre. Sajnos a vegyi anyagok esetében már nem ennyire egyszerű a dolog, bár számos nagyon veszélyes anyagra vonatkoztatottan vannak folyamatos monitorozási lehetőségek, de ami tulajdonképpen fontos lenne, az az, hogy a korai hatásokat bemérni, és erre mi 20 évvel ezelőtt kialakítottunk egy humán citogenetikai módszert, aminek az a lényege, hogy az ilyen vegyszerek, amik a környezetben, munkahelyen előfordulnak, ezek, ha érintkezésbe kerülnek a szervezettel, akkor ott egy új lenyomatot hagynak. Tehát egyfajta változást okoznak a genetikai állományon, nevezetesen a perifériás vérsejtek DNS állományában. Na most ezt a változást, ezt az új lenyomatot tudjuk mi kimutatni, avval, hogy kromoszomákon mutációkat detektálunk. Ez nem jelent önmagában rákot, és nem is diagnosztikus értékű, hanem csak a kockázatbecslésnek a részét képezi. A környezeti ártalmakon és örökletes tényezőkön kívül vírusok is okozhatnak rákot.
Szerencsére az orvostudomány a vírusokról is egyre több információval rendelkezik, ami lehetővé teszi a védekezést a virális úton terjedő daganatokkal szemben. Egyre többet tudunk azokról a vírusokról, amelyek rákot okoznak. Ezeknek a vírusoknak a szervezetbe kerülése ez nem egy igazi betegség. Ezek a mindennapi életünkben, az élettevékenységünkkel bekerülnek nap mint nap. Tehát az újszülöttek már az édesanyjuktól átvesznek bizonyos vírusállományt, és bizony ezeknek a fertőzéseknek az egy része az szinte elkerülhetetlen. Persze vannak olyanok, amik elkerülhetők, és ezek azok, amelyek például a hepatitis B vagy C vírus, ami a májrák kialakulásában nagyon fontos tényező, vagy a nőgyógyászati daganatoknál, ugye a 90%-a, 85-90%-a a rosszindulatú ményakráknak az oka egy vírus, az úgynevezett humán papilloma vírus, a HPV vírus. Na most ezek ellen oltani lehet, tehát a primér prevenció, a vakcináció egy megoldást jelent arra, hogy ezektől ne lehessen daganatot kapni. Napjainkban felkapott téma a különböző elektromágneses, mikrohullámú és földsugárzások rákkeltő hatása. Egyelőre azonban még nincs egységes tudományos álláspont abban a kérdésben, hogy a telefonátjátszó állomások és a nagy feszültségű vezetékek mennyire veszélyesek rák szempontjából. Ezek biológiai hatással rendelkeznek, de a statisztikai adatok alapján úgy néz ki, hogy önmagukban nem okoznak rákot. Egyéb környezetszennyező anyaggal együtt azonban már okozhatnak agydaganatot, a vérképző szervek betegségét, például leukémiát. A földben található törésvonalak, vízerek rákkeltő hatása pedig még nincs tudományosan bizonyítva, elsősorban pontos helyzetük bemérésének nehézségei miatt. Ami viszont a földből jön, és valóban sugárzás, az a rádióaktív sugárzás, az mindenütt van. Mindenütt van, és gáz formájában is felszabadul, ez úgynevezett radongáz, ami főleg a mélyen fekvő területeken, bazaltos vidékeken, vagy ott, ahol bányaterületek voltak, a mélyen fekvő területeken, az ott lévő lakásokba bekerülhet ez a radongáz. Ez viszont nagyon potens rákkeltő hatású anyag, és ez is együttesen más anyagokkal, például különböző porokkal, nevezetesen azbesztel vagy szilikátporral, tehát azzal, ami a bánya porokból felszabadul, ezekkel együtt nagyon súlyos elváltozásokat okoz, főleg a tüdőben. A szervezet természetesen védekezik minden benne zajló hibás folyamat ellen, amely során kulcsfontosságú védekezési mechanizmus az úgynevezett programozott sejthalál. Abban az esetben, ha a szervezetbe került vegyszer megbetegít egy sejtet vagy egy sejtcsoportot, a következő regenerációs folyamatban azok a hibás sejtek fognak először elpusztulni, amelyeket a szervezet nem tud kijavítani. Ha én újabb megerősítést nem adok, mondjuk leszokom a dohányzásról, nem iszom annyit, egészségesen élek, és betartom a munkavédelmi szabályokat, és nem exponálódok tovább avval az anyaggal, az eddigi hibákat szépen a szervezet kijavítja. Kidobja magából azokat a sejteket, amik nem odavalók. Elmossa, hogy úgy mondjam, a lehetőségét annak, hogy ebből évtizedek alatt daganat alakuljon ki ebből a hibás fókuszból. Tehát mindenkinek a szervezetébe keletkeznek ilyenek. Tehát olyan ember nincs, akinek ne lennének ilyen hibás sejtjei. De az, hogy azok megmaradnak-e, hogy tovább növekednek-e, hogy betegséggé tudnak-e alakulni, az nagyon nagy mértékben függ attól, hogy az illető mennyire tudatosan vigyáz az egészségére. A daganatos betegségek elleni védekezés nem egyszerű napjainkban tekintve, hogy csak nem lehetetlen kikerülni azokat a környezeti ártalmakat, amelyek leginkább jelentik a kockázati tényezőket rákbetegségek szempontjából. Mégis az egészséges életmód és a szűréseken való részvétel kulcsfontosságú a rákkal szembeni küzdelemben. Kézenfekvő a védekezés lehetősége, elkoptatottnak tűnik, de valóban nem lehet mást mondani, mint a felelősség az egészségért, amiben beletartozik a táplálkozástól kezdve a rendszeres fizikai aktivitáson keresztül. Természetesen táplálkozás alatt az egészséges táplálkozást értem, a kontrollált mértékű alkoholfogyasztás, a sugárzástól való védelem mind beletartozik, és hát a szűrőprogramokon való rendszeres részvétel. Roppant egyszerűnek tűnik ez,
Ugyanakkor a megvalósítása kapcsán számos nehézséggel nézünk szembe, hisz pont a legveszélyeztetettebb rétege a lakosságnak az, amelyik a szűrőprogramokkal nehezen érhető el, nehezen mozgósítható. Ilyen szempontból rendkívül fontos a házi orvosoknak a szerepe, amit nem lehet eléggé hangsúlyozni, hiszen a beteg panaszaival elsősorban a házi orvosát keresi meg. Ha a házi orvos ismeri azokat a tüneteket, azokat a panaszokat, amelyek fölvetik egyáltalán annak a lehetőségét, hogy ennek a betegnek daganatos megbetegedése van, akkor nyilvánvalóan tudja, hogy hova kell küldeni. Rendkívül sokat tudnak segíteni a daganatos betegek maguk, azok a daganatos betegek, akik a betegségből meggyógyulnak, mert egyre több ilyen ember van közöttünk, akik a daganatos társaikat tudják segíteni, pozitív példát mutatva arra, hogy a daganatból igenis ma már meg lehet gyógyulni. Készült a Nemzeti Kutatási és Technológiai Hivatal Aponyi Albert programjának támogatásával.